Hol volt, hol nem volt. Az Óperenciás tengeren is túl, ahol Kurt a farkú malac, volt egy ország, Magyarország. Boldogok voltak ezek a magyarok, meg volt mindenük, ami kellett, csak egy dolog hiányzott. Nem volt nekik iparuk. Ipar nélkül a nemzet pedig lem félkarú óriás, mondta Széchenyi Kevin, a nagy Széchenyi István öccse. Nekiálltak hát a magyarok, hogy mindegyikük teremtsen valami ipart. Sorban álltak szépen az önkormányzat előtt, és várták, hogy a falu vezetői, a bölcs hétvezér iparengedélyt adjon nekik. Elsőként jött maga Dózsa György, kinek remek ötletei voltak, mert bár tüzes trónuson őt megégeték, szellemét a tűz nem égeté meg. Dózsa a Tüzes Trónus betéti társaság alapítójaként ülésfűtéseket szerelt be a polgárok járműveibe, változó sikerrel. A bölcs hétvezér megadta Dózsának az iparengedélyt, és nosza gyorsan megpecsételték az iratot NV-ikkel. Második iparosként jelentkezett a döbrögi Lódas páros. Ők a háromszor visszaverő klub megalakítására vállalkoztak, fellendítvén a szexipart. A bölcs hétvezér ismételten vérrel pecsételte meg a társasági szerződést. Jött a harmadik vállalkozó, Sej, aki nem volt más, mint a Kiskakas. Hát te milyen ipart szeretnél űzni? Kérdezte a hétvezér. Én bizony a pénzbehajtó leszek, kukorékolta a Kiskakas. Nevetett a hétvezér. Hát azt gondolod, te csöp jószág. A Kiskakas sem volt rest, felreppent a torony tetejére, és így kiáltott. Kukurikú, török császár, add vissza a gyémánt félkrojcáromat! A török császár persze erre nem volt hajlandó. De a Kiskakas megint nem volt rest, így kiáltott. Ereszt ki, begyem az országos tisztifőorvost! Előjött a tisztifőorvos, és azon nyomban bezárta a török császár gyirokkicsödéjét. Látta a hétvezér, hogy a Kiskakast nem ejtették a tarajára, vérével pecsételte hát meg az alapító okiratot. Sej, de nagyon fogyott már a vére a hétvezérnek. Habci, aki a legkisebb volt, már el is ájult időközben. Jöttek még sokan, sokféle dolgokkal. A sorban állt Teller Ede is, aki valami nagy durranással készült. Az ünnepi tűzijátékok eddigi szervezője egy új petárdát fejlesztett ki, amelyet egy távoli szigeten ki is próbált. A próbarobbantásnak nagy sikere volt, akik túlélték, mind lelkesen mesélték, micsoda gyönyörűséget láttak. A hétvezér úgy látta, hogy Teller Ede elképzelése jó, így ő is kapott alapító szerződést. Utolsónak érkezett hely a falu druidája, a varázslónak is nevezett dr. Cvak, aki csodaszerét akart a világpiacra dobni. A gyógyfüvekből készült varázsital hatása tüneményes volt. Cvak doktor olyan erős lett tőle, mint erétől a paprika. Úgy emelgette a mindenféle dolgokat, mint olajsejk a gallononkénti árat. Valósággal úgy megizmosodott, mint süldőkeszeg a nerobolos kátfürdőben. Dr. Cvak is áldást kapott elképzelésére. Megindulhattak hely, a kis zöld üvegek, hogy a világ minden tájára elvigyék a magyar ipar hírét. Hát azóta van, hogy a magyar ipar olyan erős, mint félkarú óriás a tapsoló olimpián. És azóta tudják a magyarok, hogy lehet nekik akármennyi Nobel-díjuk, mégiscsak egy piáról ismeri őket az egész világ.